Ez ugyanigaz. Te. Haláloztak, segítsél már gyűjteni egy AVP mester. Ne segíts neki! Itt! Nekem jó. AVP mester. Nekem názatag van. Ne segíts neki! Tessék? Názatagom van. Az nem jó nekem. Ne segíts neki! De nekem igen. Ne segíts neki! Bazd meg! Ez milyen aim volt már? Az nem aim, hanem tudás. Miért te vagy kolibri, vagy mi a gecim? Mi? Nem. Neved. Nem is játszik, csak mondhatod, jó? Amúgy Te buzi vagy. én lőttelek, te majomarcú. A kolibri? Ja. De vagy kolibri, bazd meg. Igen, bazd meg. Na végre. Égessem őket. Égesd! És utána Igen. Följöjjek fazukkariával. Ne, Ne akarom, ne. hogy én elkezdjek dalolni, mert Miért? a segjukat is fogni fogod. Hallod, miért ne? Hola amigo, go, go, ho, ho, Go, Diego, go! Siess Linátor segjukába. Hát legalább te énekelni nem tud, bazd meg. Te mondod? Igen, mert neked még ahhoz sincsen képességed. Neked meg ahhoz sincs. Amihez nekem sincs. Neked még beszélni sincsen képességed őszintén. Te Nem, hogy beszél a még mikrofon. énekelni. Neked meg van tiltva a beszéd, mint egy kus. Ez szirl? Ez biztos egy szirl. Faszom, anyád meghalt. Na, nyom be. Milyennek? Nyomok egy jó zenét. Pufádat befogott címmel. Anyját kísáját. Wow, berobban. Ja. Van egy jobbja. Ez az ADP eszterlövés! Sétálnak egy felhőn fekszem, rózsaszín napszemüvegben. Anyát picsaját, buktam. Kipróbálom azt, Anyám. ez a végtelen. Kényelem a szigát, nézd. Na, milyen? Akkor most ezt hallgassátok. Nagyon vicces. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life is plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Jó a hangom? Melyik buzi nyomta be? Hát az apád volt. Ami én vagyok! Akkor adjad megfelelő a családit. Nem, mert abból nem kapsz egy centet se. Vagy gyerektartást. Persze, hogy ezt a jó kurva büdös édesanyádba ne dögöljél bele, Ne, anyózom. 100-szorosan lőttelek fejbe egy M4-jel. Semmi, csak jöttem ide. De mi a ráknak? Mondjadnak. Mert te itt vagy. Anyád. Nem tudom miért. Egyébként az a baj, hogy ilyen sztereotíp fasságokat hogy tudnak nézni a magyarok, amilyennek te vagytok, bazd meg. Még haláloztakat még el tudom képzelni, hogy ő keveset, de már azért ne olyan sokat, de... Hallod te, fekete? Mi a feka? Ki mondta azt, hogy ki a feka? Bazd meg! Na, így már jobb. Mind a kettőt lemutattam. Penge pakok. Na, Engem? Nem, téged nem. Másik kettőt mutattam Hallod, csak. Márk, hogyha nem szólalsz meg, És most nyomjunk egy anyád kis nem zenét. szeret. Hogyha nem mondod meg, hogyha nem szólalsz meg és nem mondod azt, hogy 6, akkor anyád nem szeret. 3. Anya nem szereti a pinádat? Ó,
Neked engem nem nagyon érdekel, csak mondom. Kíváncsi vagyok, mi a faszomat hallgat. Ja? Mit vagy? Visszamegyünk Discordra? Nekem megéri. Milánot? Anyád szeret, vagy csak eltart? Tomi, Hogyha szeret, Mondjad. akkor kérdezd meg tőle. visszamegyünk Discordra? Nekem megéri. Na akkor megyünk? Kérdezd magad, bazd meg. Oké, nincs mit, ezt Disconnected from your channel. Lementek, nem éri. Na mindegy, hogyha tetszett a videó, akkor lájkold és iratkozz fel. Sziasztok!